Az Isten, szép jó napot! Üdvözlöm, Józsi bácsi! Kívánok, üdvözlöm! Adjon az Isten, szép napot kívánunk mindenkinek! Itt mulat a falu apraja nagyja, búját, bánatát mindenki most otthon hagyja. Bor folyik a csapból, ihatja ki bírja, részegségét kiki csak magát okolja. Kisbíróként én most a híreket dobolom, hogy mi történt, versbe szedve mondom. Szép Endréd népe, több mint 1000 lakó, mindegyikük kedves, dolgos, jóra való. Réges-rég nem volt felvonulás nálunk, pedig a jóbort igencsak imádjuk. Összeszedtük ezért szőlőt, lovat, kocsit, és így ünnepeljük, szüretnek jöttik. Rímbeszedem ezért néhány gondolatom, melyeket falunak most szépen kidobolom. Pörgessünk hát vissza jó néhány évet, fakasszuk mosolyra az endrédi népet. Elkészült az új utunk, hogy a tavi vásárba gyorsan eljussunk. Polgármesterünk sokat háborúzott érte, olyannyira, hogy még a nevét is odaadta érte. Mindig szépül a falu, ezt mindenki látja, szép az óvoda, az iskolánknak nincs párja. Jönnek vidékről is a gyerekek, hogy talán ők is egyszer endrédiek legyenek. Vásárcseret csináltunk a falu közepére, játszóteret a gyerekek örömére. Építkezés vette hamar kezdetét, hogy a szennyvíz megtalálja a helyét. Feltúrják a falut, az útjainkat széttássák, legyünk türelemmel, nekünk csinálják. Ha elkészül, meg lesz majd a szennyvíz útja, nem lesz majd a búvárszivattyúknak dolga. Továbbá, közéri tétetik, a hivatal értesíti a lakosságot, mindenki haladéktalanul fizesse be az adósságot. Mert ha valaki ezt mégis elmulasztja, azt a községház előtti fára fel lesz szakasztva. Ha már adózni kell, nem fizetett hiába, úgyis beforgatják a kisfalunk javára. A futballcsapatunknak mindegy, hogy milyen a labda, úgy rúgják, hogy a Messi is szégyenbe maradna. Kopasz Sanyi, hű patrona néki, köszönjük, hogy oly sokat kardoskodik értünk. Endrédi legények ebben az évben nem sok kárt okoztak szűzmenyecskékben. Elsurvad a falu, nem lesz ez így jó, rajta hát legények, mondja a kisbíró. Rátok van bízva, hogy nőjön a lélekszám, ne lakadjon soha, dolgozzon a szerszám. És most kérjük együtt a mindenható Urat, áldja meg Krisztus vérét rejtő poharunkat. Emlékezzünk hát az első igaz tettre, a keresztény vallásban Krisztus csodatételére. Vízből csinált ő jó bort, és ámultak a gazdák, hogy előbb a hitványat, majd a jobbikat ihatták. Édes legyen a must mindenhol Endréden, 21 fok alatt sehol se légyen. Vérseljen a gazda, teljen meg a hordó, a tavalyi jóbort nyelje le a holló. És hogyha idén mégis lőrét rejt az akó, Isten segít rajtunk, ez legyen nyugtató. Kisbíró szövege abban leli végét, kívánjon sok jóbort, ne csak lőrét. A mai napra néktek sok mulatságot, végadjon mindenki, míg nem lesz álmos. Véget ér a mondókám, remélem, hogy tetszett, leteszem dobomat és poharat veszek. Igyon hát mindenki, ameddig bírja, ezen kis rímeket jó magam írtam. Köszönöm szépen!